Áldást, békességet kívánok minden kedves televízió nézőnek. Ma a Zsoltárok könyve 124. részének 8. verséből szól hozzánk Isten igéje. A mi segítségünk az Úr nevében van, aki teremtette az eget és a földet. E Zsoltár versben azt is megvalljuk, hogy Isten változhatatlan. A mi Istenünk a világot teremtő Isten, és a mi segítségünk az ő nevében van. A Zsoltár írója leírja, hogyan tapasztalta meg ezt a segítséget. Az örök Isten létére figyelt oda, imádságos csendben, fölemelte a tekintetét, és így fogalmazta meg, a mi segítségünk az Úr nevében van, aki mindent teremtett, aki örökké való, aki volt kezdetben, aki még annál is hamarabb, mert mindig létezik, és mindig létezni fog, mert ő mindenható, mindentudó és örökké való Szent Isten. Ez a Zsoltár vers arról is vall, hogy csak azt tud előre nézni segítségre szoruló élete útján, aki olykor hátra is tud tekinteni. A Szentírás bizonyos értelemben tiltja a hátranézést. Azt mondja egyszer Jézus, aki az eke szarvára teszi a kezét, és hátra tekint, nem alkalmas Isten országára. Vagyis, aki döntött és elindult az Úr útján, a keskeny úton, az ne tekingessen visszafelé, hanem nézzen előre, a mennyei cél felé, és kövesse az élő Jézus Krisztust. De vannak a Szentírásban helyzetek, amikor egyenesen kéri Isten a hátratekintést csodálattal és hálaadással. Így kezdődik a Szentírás, kezdetben teremtette Isten az eget és a földet. Jó hittel hátratekinteni, hogy akinek akkor volt hatalma arra, hogy ezt a világ mindenséget megteremtse, hogy az ég és a föld előálljon, annak az Istennek ma is van hatalma, hogy az én sokkal kisebb, ügyes, bajos dolgaimat, küzdelmeimet, harcaimat, mindennapi ügyeimet hordozza, megáldja, megsegítse. Hátranézek Isten nagyságos tetteire, amiképp az apostolok is Isten nagyságos dolgait hirdették. Ezt érdemes hirdetni, mert ebből merítünk erőt, ebből veszünk hitet, ebből merítünk bátorságot. Igen, ez a hatalmas, fenséges, dicsőséges Isten a mi Istenünk. Imádjuk őt az énekíró vallomásával. E világnak dicsősége igen hamar elmarad, kit ma gondok sújtnak, végre holnap diadalmat arat. Csak atyámban bízhatom, ő megsegít, jól tudom, mert az igazaknak atya hűszolgáját el nem hagyja. Amen.